Stár Katalin vagyok, a Fidesz polgári összefogás jelöltje az 5-ös számú választókörzetben. 8 éve az 5-ös számú választókörzet önkormányzati képviselője, valamint az Oktatási, Kulturális és Sportbizottság elnöke vagyok. Körzetemben az útalappályázatból lett felújítva a Tarcsai utca és a Kandok Kálmán utca, elkészült a Liszt Ferenc utca, Kossuth Lajos út és Szent István Király út közötti szakasza, a Határsor, valamint az Árpád utca egyik szakasza. Folyamatban van az Új utca és Viola utca felújítása, valamint a Kossuth Lajos utca és Hanság utca kereszteződésének biztonságosabbá tétele. A terveink között szerepel a Báger-tó környékének rendezése. Folytatjuk az utak és járdák felújítását. Fontosnak tartom a város életében a civil egyesületek működését. Támogatom a nyugdíjas csoportokat és a körzetemhez szorosan kapcsolódó óvodákat és iskolákat. Célom, hogy a körzetem igényes és rendezett legyen, az itt lakók napi szinten kapjanak választ kérdéseikre, problémáikra, javaslataikra. Kérem, 2014. október 12-én szavazzanak rám, Stár Katalinra, az 5-ös számú választókörzet jelöltjére.